évszakokat és a hónapokat beszéljük meg. Április van, tavasz. A tavaszi hónapok a március, az április és a május. A május már majdnem nyár. Ez a következő évszak. A nyár. Május után jön a június, július, augusztus. Tavasz, nyár, a következő hónap az ősz. Az ősz első hónapja szeptember. Október. November. Az ősz után jön a tél. December, január, február. Nézzük még egyszer. Tavasz, nyár, ősz, tél. Március a harmadik hónap. Április a negyedik hónap. Május az ötödik hónap. Június, július, augusztus. Szeptember, október, november. Az év utolsó hónapja a december. És kezdődik előről. Az első hónap január, a második hónap február. Még egyszer nézzük meg az év hónapjait. Január, február, március, április, május, június, július, augusztus, szeptember, október, november, december. És az évszakok tavasz,